Na, hello mindenkinek! A mai feladat ettől a garázs cégtől kell 31 paletta élelmiszert Olaszországba transportáljak, de ahogy az irányítóm szokta volt mondani, annyi szépséghibája van a dolognak, hogy hát 3 helyen kell vámolni. És nem is Chiasso-Como határral kell átmenjek, hanem a Stabio-nál. Pici határ szintén, személyautós határ. Mennek ott teherautók is, de annyira nem szoktunk. Egyszer valamikor régen, egy jó pár évvel ezelőtt voltam ott, egyetlen egyszer eddig. Ott mentem át rajta. Úgyhogy először be kell menjek Como külvárosába, Chiasso-Como külvárosába, egy spedícióra. Ott megcsinálják a papírokat, aztán vissza irányba Stabio. Ott, hát gondolom, szerintem T-papírt fogok kapni, tranzitba fogok átmenni. Ott elméletileg csak pecsételnek, és akkor mehetek tovább. Utána, Stabio után egy olasz kis faluba, megint egy Siri, valami ilyesmi a logisztika neve, transportfirma, ők is, speditőr firma. Oda megint be kell menni, gondolom ott meg töröltetik a T-papírt, hogy át tudjam vinni majd a motyeszt Olaszországba. Úgyhogy ez 3 vámolást jelent. Hát majd kiderül, majd meglátom, mert elég ritka nálunk az ilyen. Meg hát nem a legmegszokottabb dolog. Mert ugye általában határon ott van a spedíció, be tudsz menni, meg tudod csinálni, és akkor egy az egybe tudsz utána szépen haladni befelé, amerre akarsz, vagy be Svájcba, vagy ki Svájcból, akár olasz, akár német oldalra, vagy francia oldalra, vagy osztrák oldalra. De hát most mondom, tehát ilyen még, ez eléggé ritka. Tavaly volt egy ilyenem, akkor, amikor a 4 lerakós olaszt vittem, ezeket a műanyagládákat, akkor ki kellett menjek Valcsutba kivámolni, aztán visszavámolni, hogy tranzitba be tudjak jönni, aztán Chiasso-nál megint. Ott ugyanazt kiüttetni a T-papírt, és úgy vihettem a motyót. Most az élelmiszer, úgyhogy egy kicsit más a leányzó fekvése, egy kicsit komolyabb az eljárás, de majd kiderül, már miket beszélek, már zöldségeket. De először is, mindenek előtt következik Gotthard előtti kontrollparkoló kötelező kihajtással, ugye tudjátok, jó párszor voltatok már velem itt, hogy meglátjuk, hogy lesz E-kontroll, vagy nem lesz E-kontroll. Közben most reggel még egész türető időjárás volt, csak azóta egy kicsit elromlott az idő, elkezdett esni, ezt a szaharai port mossa le az eső. Na most arra jó volt, hogy a bogarakat letakarította a szélvédőről, viszont jól összekente az autót. Most mostam le szombaton, ez már retkes. Jó kis sárga pöttyök, látod, ki van téve, mehetek is ki vámolni. Vámolni, az Isten, kontrollálni. Meglátjuk. Lesz kontrollom, vagy nem lesz, vagy kivesznek, vagy nem vesznek, vagy kiállítanak, ha nem engednek fel a Gotthardra. Majd kiderül. Jaj, csak a hoptranszot ne kapjam meg a hegyre fölfele menet magam előtt, mert akkor... Végig előzni tilos. Előkészítem a papírokat nekik, hát kérik majd. Na, mozduljunk már meg, hát mi bajod van neked is? Balról jó. Olyan furcsán viselkedik, 14 tonna van fenn, de mint a fognál valami az autót le. Nem tudom, behúztam a pótkocsi féket, azt úgy húzom végig, de nem. Biztos, hogy nem.
Érdekesen viselkedik most a Scania, nem tudom miért. 14 tonna az nem sok pedig. Evola! Evola! Na, szóval itt oda kell figyelni, ezt is már jó párszor elmagyaráztam nektek, hogy ha itt jössz, itt 30-as tábla van végig, mutatja is, a számodra kijelölt útvonalon kell közlekedjél. De a jobb oldali sávba a svájciak mehetnek, az S betűsök. Majd egyszer már, nem tudom, tényleg a Boton barátomat megkérdezem, hogy mi a túrót is akar pontosan jelenteni az S betű, mert fogalmam sincs. Valami speciál valami. Gondolom én, vagy különleges engedély. Nem az Under Transport. Hát szerintem csak megpördölök itt és akkor mehetünk, de majd meglátjuk. Kontrollon állnak bent egy páran, sőt tele van mindegyik, úgyhogy szerintem nem lesz kontroll. Ide látom. Bár az nem azt jelenti, kivehetnek ők máshova, és nem kell nekem mérlegre állni hozzá, hogy lekontrolláljanak. Csávó, visz vagy 8 vizes kannát. Tölteni a vizet. Itt tudsz felvenni vizet is, megállsz itt a szélén, a WC mellett, és jó minőségű ivóvíz jön a csapból. Fel tudod tölteni a kannáidat, ha errefele haladsz. Figyeljetek, csak leveszem a mikrofont, jó? Mert megnézik, hogy ahogy az lenyol, itt világít a nyakamba. Egy kicsit hangosabban beszélek. Na, most mi van? Jött a rendőr. Aha. Ja, mondjuk lehet, hogy angol a kamion, azért ment át jobb oldalra neki. Fogalmam sincs. Hop trans? Miért lenne az angol? Valami kínja volt. Na, ilyenkor már szépen elő szoktam keríteni a CMR-t, szállítót, ilyeneket, mert el fogja kérni a csávó. Megnézik, mi a helyzet. Hát, na, ez ennyi volt. Hop trans megy kontrollra. Hát oda vitte is be. Itt van előttem a biciklivel. Ment is utána a srác. A rendőrgyerek. Mi meg mehetünk rá most már így a kapura. Ezt visszarakom. Úgyhogy ennyi. Mehetünk rá a kapura. Nem is hop trans volt, valami, nem tudom mi. Sávváltás. Amikor kifogásoltátok az irányjelző használatát, hát most használhatom, jó? Megszóltam a másikat, hogy irányjelző nélkül ment, hát most tettem irányjelzőt én is, úgyhogy nem is fogok sávot váltani. Kühnenágeles után szépen lecsörömpölünk itt. Na, és a mai terv az annyi lenne, hogy ezt a 3 vámot megcsinálni,
aztán menni kéne befele, a lerakó az Verona, mindjárt megmondom pontosan, hogy hova. Oppeano, Verona és Bologna között valahol, úgyhogy nem egy olyan nyakatekert fuvar lenne ez tulajdonképpen, úgyhogy oda kellene legalábbis megközelíteni. Szerintem ezt ma már nem tudom lerakni, hogy az olaszokat ismerem, ők 5 órakor behúzzák a függönyt. Viszont alig várom, hogy ki akarok próbálni valamit. Benji-től tanultam egy trükköt, ő mutatta, illetve helyjel közzel Marcel vezetett rá, hogy Benji milyen trükköt tud, hogy olyan dolgot csinált a fiú, hogy hús ütött a fülkébe, rossz időbe, úgyhogy nem lett olajszag, meg nem is fröcskölte szét. Kérlek szépen az a lényege, hogy a serpenyőt kibélelte sütőpapírral. Abba töltötte az olajat, azt melegítette fel, és abba tette bele a húsit sülni. Úgyhogy ezt én ma ki akarom próbálni. Van jó kis tarjám, azt akarom megsütni, kis steakburgonyával. Új, már alig várom. A nyálam is összefolyt a számba, hirtelen, hogy rágondoltam. Közben nekem majd akkor mehetek, hogyha piros lesz, vagy piros, a zöld lesz a lámpa. Addig itt helybe topi. Úgyhogy ezt akarom kipróbálni ma este, hogy működik-e, és ha igen, akkor tényleg egy tippek és trükkök, kis kamionos tippek és trükkök, hogyha szereted a sülteket, akkor hogy lehet úgy csinálni, hogy jó legyen, ne legyen benne olajszag a fülkébe, meg ne is fröcsögjön itt szanaszéjjel neked minden, mert abból csak a baj van. Na, jó van öcsém, most már megvárod, míg elfordulok előtted, ha eddig nem mentél át. Csiasszó! Csiasszó! Majd valahol oda kell bemenjek. Ó, anyám. Itt a vasúti terminál. De lehet nem is erre kellett volna jönni, nem tudom. Nekem van gyanús, de majd mindjárt kiderül, hogyha nem tudok itt elmenni, akkor aztán... Jaj, de imádom ezeket a... szarokat. Na, mindenki Csiasszóba akar jönni, most komolyan. Ó, de jó, olaszok is, mindegyik. Csiasszó. Hát... nem tudom. Azt mondja, hogy Punto Franco. Jó lesz az, jó lesz az, jó lesz az. Oda kell a Punto Franco. Az a... terminál, a vonat terminál. Punto Franco. Ott van mellette ez a spedi. Aha, aha, jó, jó. Az is oda megy. Costco. Princink is nem jön. De olyan, mint a felülnék vonatra, de nem. Arra majd ugye én megyek el. Vissza a stábió felé. Ott kell átjönni, átmenni. Megtörlöm az ablakot, ez a retek saras eső. Esküszöm nektek, hamarabb találkozok tevével, mint Púpos hátóbálnával itt. Komolyan, hát tiszta dzsuva, az előbb megálltam egy kétbetűsre. Hát a kocsi, hogy kinéz, hát csak összekente ez a saras eső. Grazie, prego, grazie, 42-vel gurulok, grazie, jó, oké. No, hát itt még nem jártam, én sem.
Anya, de majd még az is tényleg, hogy a túróba fogok ott megállni, mikor nincs parkolója ennek a spedíciónak. Azt még majd az utcában majd valahogy, nem tudom, hogy. Vészvillogóval gondolom. Miért, mivel is máshogy. Tong. 300 méter múlva a körforgalomnál térjen balra, harmadik kijárat, majd a második. Punto Franco. Azt mondja, hogy itt balra. A körforgalomnál térjen balra, harmadik kijárat, majd a másodiknál forduljon jobbra. Nem tudok más csinálni most egyelőre, csak úgy. Itt a flanzer. Vaj, hallod, hogy zúg? Remeg a kormány a hűtős konténertől, anyám! Isten irgalmaz tőle. Melléd álljon éjszakára egy ilyen. Akkor leperegsz az ágyról. Na, Giovanni, mi van? Nem jössz elém? Azt hittem be tolja magát a kocsi elé. Balerna, azaz Balerna. Aha. Azaz Balerna. Na, mindjárt kiderül, hogy mi újság. És nem itt. Itt is el lehetett volna menni, de nem itt, hanem a következő. Legalábbis remélem, hogy nem hülyeséget csinálok, hogy nem lehet jobbra kanyarodni. Itt azt mondja, hogy Trans Service SA kell néken. DSV, az már jó. Zsák utca, hát persze, miért is, mi más lenne, ha nem Zsák utca. Hogy a fenébe gondoltam én ezt máshogy. Pedig én úgy tudom, hogy itt körbe lehet menni. Ott azt mondja, hogy ezt itt ki kéne kerülni. 50 méter múlva forduljon balra, majd megérkezett az úti célhoz. Várjál, öcsém, én nem biztos, hogy behajtani tilos. Basszus kulcsos! Hát ezt nem hiszem el. Privátó. Hogy a pék rakja tele. Hát én bemegyek, öcsém. A privátóba. Privátó. Én bemegyek. Na hát jól emlékeztem én, hogy így kell itt jönni. Itt balra le kell jönni. Dogana Commerciale. Jól emlékeztem. És majd itt kell valami. Csak már marhára nem tudom, tehát tényleg marha rég voltam itt. Még valami cserepekkel mentem itt át. Azt hiszem, úgy emlékszek. Maximo 2 ore. 2 órát lehet itt állni. Maximálisan. Aztán, hogy hol bírunk megállni, az jó kérdés, mi? Tjő, anyám. Lassak vissza oda a végére? Lehet, hogy az lesz. A fene tudja, emlékszik már rá, itt 3 autós hely van. 3 autóra való hely van, úgyhogy... Na. Szóval rosszul csináltam. Illetve hát nem az, hogy rosszul csináltam, de segítettek. Tehát nem itt kell megállni, hanem teljesen rá kell menni a kapura.
úgy kell ott megállni. Ott van felfestve 3 80 méter múlva térjen el jobbra, majd zóna, forduljon jobbra. ahol le kell tegyed az autót, és ide a pirosba, Svájcból Forduljon jobbra. kifelé ide a pirosba kell jönni. Stop, nem jön senki, nagyszerű. Határőr bácsit meg elküldi onnan. Forduljon jobbra. Szépen beállok. És ez az eljárás, ideáig el kell jönni. Most jó, nem mozog. Na, jól gondolja meg mindenki, aki erre adja a fejét, ilyen kamionsofőrös meg vámos témára. Apám, úgy pattak az olaszok, hogy csak úgy porzik. Komolyan mondom, hát tényleg marha rég voltam már itt már, én nem is emlékeztem rá, hogy itt milyen rendszer van, meg hogy van, meg mint van. Aztán a svájci oldalon ugye nyilván nem volt semmi probléma, abban a pillanatban, hogy átértem az olasz oldalra, hát ugye a fene emlékezett már rá, vagy nem is gondoltam, hogy itt tolókapu lesz, az megálltam a kapu előtt. Érted? Hogy ki van téve, hogy stop, ott a vonal, ott nyilván ott a vonalnál megállsz. Erre elkezd nekem hőbörögni az olasz, hogy nem itt kellett volna megállni, hanem vagy 2 méterrel hátrébb. Azt akkor mit csinált? Érted? Fogja, apám, mondom neki, hát scusi kápó, hát mondom, tudod, ilyenkor lököd a rizsát, ahogy csak bírod, hogy first time here, meg erste Mal here, amit csak lehet. Jó, azt mondja, erste Mal here, first time here. Jó van, megfogta a papíromat, azt így zutty, a stóc alá. Hát mondom, ez faszabaszki. Na. Nehogy ám, betessék már engedni, ha már bent vagyok, de mindegy. Állj meg, te is. Köszi. Úgyhogy bedette oda a stóc alá, apám, leszivatott. Várjál, szakadó esőbe, minden nélkül, érted? Hát így kell ezt. Nem megyek a Colplacra rá, itt vissza kell fordulni. Úgyhogy... Akkor utána ugye a másik spedíció, itt meg mit csinálnak? Ide jöttem, aztán annyit kellett volna csinálniuk, csak hogy a tépapírt visszavonják, azt mehetsz Isten hírével. Aha, ja, persze. Álljak rámpára, ügyesen, szépen, és akkor tételesen ellenőrzik, hogy nem nyúltam hozzá a gyászos lekvárjukhoz. Komolyan mondom. És akkor lerakták az autót, 31 palettát leszették, átszámolták, dobozszám szerint, minden nyavaja szerint. Hát öcsém, komolyan mondom, háború és béke. Komolyan mondom, az agyamat elhaingálom az ilyen szarommelókkal. Aki szereti ezt a sziszifuszi bizét, az csinálja, de... Stazione. Állomás. Nem oda megyek. Valamennyit menni kéne még valahova, de ez az, hogy itt van 5 óra, délután 5 óra, haladni nem tudok haladni egy centit se, Olaszországban, majd próbálj megállni valahol. Na jó, mondjuk tudok menni, ha nagyon úgy kell még. De, az agyam elhaingálom tisztára. Mondom, az olasz csávó rám nézett, és akkor first time, erste Mal, jó van, akkor papír, jöttek sorba az LKV-k, mindenkit pecsételgetett, mehetsz, finito, ciao, arrivederci, ciao. Én meg ott állok, mint egy hülye gyerek, érted, és akkor hát mondom, öcsém, pont ott álltam meg a vonal előtt, ahol kell, és akkor ugye az toló szart nem bírták visszazárni. Hát akkor, hát komolyan mondom. Na, jó, van ilyen is. Jó, kimérgelődtem magam. Ó, szegény irányítómnak is elmondtam mindent, rázulítottam mindent Sanyi bátyámra, csak hebeget habogott tövés, hogy mi van, azt mondja, mi ez, hogy átszám, mondom, baszki, lekvár, hát, hallod, olyan lekvár, amit a kórházakba adnak. Ez a picike, tudod, amit
egy negyed kenyérre se elég, ha úgy jobban beleszaladok. Na, az. És 31 paletta. Öcsém, és átszámolták, hogy nehogy belenyúljál, baszod. Hozzá ne nyúljál. Kit érdekel a lekvárjuk? Van nekem lekvárom, ha nagyon kell, meg megveszem az a szaromélasz az 1 eurójukat. Vagy meg pláne ilyen kicsiből, hát abból kéne egy raklappal, mire jól lakok. Komolyan, mennyivel lehet itt Olaszországba menni? Mi ez? SP3. Mit tudom, 70-nel, 60-nal, 80-nal, 120-al, a fene tudja. Na jó van, tolom még egy kicsit, aztán olyan éhes vagyok, mint az állat. Ezt, a sült motyászt meg akarom csinálni. Szóval ezt a trükköt a Benji-től tanultam. Méghozzá azt mondta, sütőpapírral kell kibélelni a serpenyőt, és akkor nem fröcskol az olaj, meg nincs is ez a büdös olajszag bent a kocsiba. Most azt kell mondjam, hogy egyelőre még igaza van. Mert itt vagyok bent a fülkébe. Jó, persze egy résnyire azért meg van húzva a résnyire, hát le van húzva az ablak, hogy azért véletlenül se. De tény és való, hogy eddig nem érzek semmilyen olajszagot. Tehát az a lényeg, hogy ne égjen az olaj a serpenyőbe. Tehát a sütőpapírral úgy bélelt ki a serpenyőt, hogy ne tudjon az olaj mögé folyni. És csak ott teljesen fasza. Teljesen működik. Na, mindig tanul az ember valamit, ugye? Nem szégyen, ha valamit nem tudsz. Kérdezz, ahogy én szoktam. Nem szégyen az. Vagy ha a fiatalabb okosabb, hát akkor el kell ismerni. Úgyhogy Benjikém, köszönöm szépen. Ez tényleg fain. Mert így nem olaj, tehát érted, most itt látszik ez a kis pára, de nem az olajszag jön, hanem az illat. Tehát a fűszer. És sül a husi. A steak burgonya is gyönyörűen sül benne. Picit látjátok, hogy tehát ez nem az égett olajszag. Meg ugye nyilván le van húzva az ablakom is, egy kicsit. De ez csak a fűszerszagot érzem, tehát semmi más. Úgyhogy ez komolyan mondom, teljesen jó ötlet. Így. Nagyon tuti. Nagyon tetszik. Eddig. Na most íme a végeredmény. Tehát a steak burgonya, meg a tarja sülve. Úgyhogy jó kis csemegóborkával. Mindenkinek jó étvágyat kívánok! Megszabadultam már végre a lekvárjától, a pufin lekvártól, hogy komolyan mondom, hogy beborítottam volna inkább ide az Adriába, dögvész pusztítan a cápák között. Idézet vége, kincs ami nincsből. Leadtam. Tegnap nagyon elcsesztek velem. Ezzel a lepakolták, átnézték, átszámolták, meg minden, hát mondom komolyan. Hát nem kell nekem a retkes lekvárjuk. Ez a kis, tudjátok melyik az a picike, amit a kórházakban adnak. Ami egy negyedszelet kenyérre se elég, amit rákensz, meg tiszta mű az egész. És csak a navigáción ott az Adria. Tavaly itt, március 16-án, amikor volt az a 4 lerakós olasz, a műanyagládás téma, annak a linkjét itt találod fent, jobb felső sarokba. Itt hétvégéztem, itt sétáltam 16 kilométert a partig. Valahol, ezen a környéken. Nem sokára szerintem oda is érek. Úgyhogy most ne nézz szét a kocsiban, mert van itt kekszdarabok, meg ilyenek. Most nincs olyan nagy rend benne, mint ahogy szokott. Csak már éhes voltam, úgyhogy ettem egy kis kekszet. Tudsz kekszet, ha valakit érdekel. Na úgyhogy itt bóklászoltam akkor.
Az út szélén mentem vagy 8-at, meg még lefele a partig másik 8-at. Mindjárt megnézem azt a helyet, ahol álltam hétvégén, mert nagyjából még megvan. Nincs elmentve, mert mondom, tehát egy éve voltam itt. Nincs elmentve a hely. Hogy hol van, csak úgy nagyjából vagyok képbe. Ravenna előtt mennyibe. Na, úgyhogy a Ravenna a cél, kikötő. Oda kell menni, rakodni. Még ma. Aztán majd meglátjuk, hogy mi lesz belőle. Jó kis olasz utak. Mennyivel megyünk? Menjünk már egy picit gyorsabban. Jaj. Érdekes, hogy a lerakó meg nem is kérdeztek semmit a lekvárról. Odaadtam reggel a papírt, jó, vártam egy másfél órát, mire sorra kerültem, de annyit csak kérdeztek, hogy minden rendben volt, vagy valami. Lepecsételték, visszaadták, jó, álljon a 2-es rámpára, azt szedünk. Veszettek egy fél óra alatt, azt már jöttem is el onnan. Ennyi a lényeg. De tegnap meg még átnézték a kocsit, hogy oly, nem nyúltam bele, hát tényleg. Nevetséges némelyik cég. Gyászos lekvárjukat kell a fenének. Nincs olyan nagyon bonyolult dolgom, sok darut kell keresni. Ott van szembe. Majd ott meg a kikötőbe, hogy azt még nem tudom egyelőre. Jaj. Még csak 50-nel lehet menni, én meg gurulok 70-nel. Másra hiányzik nekem még egy bünti. Úgyhogy úgy néztem, hogy ott előtte van egy parkoló a bejárat előtt, a Porto főbejárata előtt, Porto Fuori, nem ez kell. Porto Livro. Valamit is betűkkel van, mint vagy számokkal, mint Hollandiába, vagy valami. És azt kell megkeressem. Polícia. Minden 50, szigorúan. 70-nel jöttem, úgy eljöttek mellettem, fú. Azért be kéne tartani a sebességet. Nem muszáj, nem kell büntetés. Olasz rendőrökkel se jó újat húzni. Bár mondjuk, hogy gyorsan mész, egy kicsit gyorsabban mész, ők szerintem pont telibe kakálják. Az előzni tilosnak ezért a hatályát nem nagyon szeretik, ők nem nagyon tolerálják. Meg hát nem véletlenül van 50-es tábla, tehát jó, én értem, hogy a régi DAF-ot nézeget kifele, de te menjél, hát bánya a túró, hát menjél, bánom én nem fogok gyorsabban menni. Én 60-nal jövök 50-es táblánál, így is hagyjad már. Akkor mi bajod van? Na, mi is 50-et mutat. Nem szórakázunk itt. De azért mondom, az olasz rendőrök, ha most gyorsan mész, hát na bum. Az olaszok amúgy is ilyen temperamentumosok, de ezt nem tudom, hogy nincs mert egy trafó valahol, vagy valami. Lefotóznak, és akkor szia, dobozos már jön is a büntetés. Bár mondjuk nem azonnal, mert a Brennerről kaptam 2 évvel később is büntetést, vagy 4 évvel ezelőtt, vagy 3 évvel, nem tudom már pontosan, nem most volt. A 60-as táblánál tudjátok, hogy fölfele. Végig 60, vagy nem tudom, 65-tel. Valahogy úgy mértek meg. Nem tudom, már talán 60 euróra. Valahogy így volt. Na, úgyhogy elméletileg még 4 perc. És ott vagyok a bejáratnál, aztán majd kiderül. Az a lényeg, hogy ez a munka befejezetnek tekintem. Ezt a munkát. Ez a munka meg már egy másik történet.
Ez majd Tirolba megy. Előre haladjon a bal sávban. Szép kis Tirolba. Hál' Istennek, oda fel a hegyek közé, valami agrár, valami túró, nem tudom. Azt mondja, via Cassarania Ravenna egyenesen. 500 méter múlva. Marina di Ravenna. Aha. Úgyhogy még akinek van kedve, az várja meg, amíg oda navigálom magamat a kikötő bejáratához. És én így most nagyon szépen megköszönöm mindenkinek, aki megnézte ezt eme filmet, videót. A bal oldali sávban haladjon. Ott már megy a policája. Azt a kurva! Bocsánat, de akkorát ütött apám, hogy Előre haladjon a jobb sávban. hát az útminőség az nem a legfaintosabb. Na, hova? Nem véletlenül volt itt 30-as tábla is, tehát ez ilyen balkáni állapotok uralkodnak ebbe a kikötőbe. Oda kell figyelni, csí, mekkora hajó. Méter múlva térjen el. Láti? Nem láti? Na láti. Na, azt mondja, hogy itt. Térjen el jobbra. Itt kell elmenni jobbra. Na? Porto Internazionale. Na, az kell nekem. Porto Internazionale. Jó, hogy ki van táblázva amúgy, mielőtt még eljössz mellette. Térjen jobbra. Első kijárat. Onnan elméletileg nem jöhet senki. A körforgalomnál térjen jobbra. Sapir Terminál. Ez az Centro Direzione Alaverdo. Oh. Ki? 5 méter. Oh. Itt a bejárat velem szembe. Nagyszerű. És 100 méter múlva haladjon át a körforgalmon. itt a parkoló előtte. Öcsém. Jézusom. Haladjon át a körforgalmon. Második kijárat. Majd megérkezett az úti célhoz. Na, azt mondja, hogy én annyit csinálok, hogy itt elmegyek jobbra, ügyesen, itt meg balra, mondjuk lehet, hogy ez a kijárat, de pont telibe kaka. Azt az eget! Öcsém, a szétpereg az autó, komolyan mondom. Hát, gyerekek. Hát ezt kell csinálni, akkor ezt kell csinálni. Mit csináljál vele? Na, innen séta bejelentkezni. Na, szevasztok!